A csatorna fő támogatója a Red Dragon. Sziasztok, Bence vagyok, és ebben a videóban a Keychrontól mutatok be számotokra egy újabb billentyűzetet, ami nem más, mint a K2HE, egy ilyen Special Edition kivitelben. Majd el fogom mondani természetesen, hogy miben különbözik ez a normál kiviteltől, de nézzük meg első körben, hogy mi van a dobozban, hogyha ezt a típusú billentyűzetet vásároljátok meg. Ahogy itt láthatjátok, én már kipakoltam ide magam elé, hogy mi is van a dobozban. Nézzük akkor nekem balról jobbra haladva, hogy mit kapunk a pénzünkért, hogyha ezt a típusú billentyűzetet vesszük meg a Keychron kínálatában. Természetesen kapunk hozzá egy USB-A és USB-C kábelt, ami ennek az érdekessége, ugye egy szövetborítású, de egy 90 fokban elfordított USB-C kábelt kapunk, hiszen ugye a billentyűzetünknek az oldalán az USB-C csatlakozás ugye így található meg, és ezáltal ebben a kivitelben sokkal jobban illeszkedik a kábelünk a billentyűzet vonalvezetéséhez, és sokkal jobban is néz ki ezzel az elfordított kábellel, nem pedig egy ilyen egyenes, és akkor úgy kell behajtogatni. Ezt tök szépen megoldották a mérnökök. Kapunk még Windowsos keycapeket, hiszen jelen pillanatban maga a billentyűzet egyébként, hogyha megveszitek, Mac-es keycapekkel van felszerelve, ezeket természetesen fogjátok tudni cserélni. Kapunk ugye egy switch, illetve egy kupakkiszedőt, ezt már egyben. Kapunk hozzá egy csavarhúzót, illetve egy imbus kulcsot, hogyha szét akarnánk szedni a billentyűzetet, és újra akarnánk olajozni a switcheket. És hát természetesen kapunk még egy USB-C, USB-A átalakítót, nagyon szép Keychronos logóval, illetve kapunk még egy 2,4 GHz-es USB-s vevőt is a csomagban, és hát természetesen megkapjuk a Quick Guide-unkat. Ebben ugye a különböző billentyű funkciók vannak feltüntetve, megmutatja a másik oldalán, hogy az adott beállítás mellett ugye Android, Windows vagy pedig Mac mellett milyen kombókat fogtok tudni használni magán a billentyűzeten. Természetesen van egy nagyon részletes használati útmutató, hogyha a programban akarjátok szabályozni magát a billentyűzetet, amit majd szintén be fogok itt számotokra mutatni, akkor ott miként, hogyan fogjátok tudni ezeket megtenni. Beszéljünk magáról picit a billentyűzetről. Ahogy láthatjátok, ez egy nagyon jól kinéző kis billentyűzet, és ahogy itt a videó elején már említettem, ez egy Special Edition kiadás, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy a billentyűzetnek a váza, és nem csak ennél, hanem majd kitérek rá, szóval maga a billentyűzet váza egy alumínium ötvezet, és az oldalán ennél a típusnál egy fa berakást kapunk, ami nagyon ízlésessé, nagyon szépé teszi magát a billentyűzetet. Ez egy tök jó kinézetet ad magának a billentyűzetnek, és én azért is vártam, mert ilyen anyagfelhasználással én billentyűzetek terén még nem találkoztam. A Keychronnál láttam meg először, úgyhogy nekem ez nagyon tetszett, hogy egy ilyen szép barna berakást, egy ilyen lezáró kupakot kapott tulajdonképpen a két oldalán maga a billentyűzet, és nekem ez így nagyon tetszik. A kis billünkről, amit tudni kell, ugye ez egy mágneses kapcsolókkal ellátott billentyűzet, szóval holleffektes, ezt fogjuk majd tudni állítani magában a programban. Ezeket a technikai adatokat majd később fogjátok látni, hogy a billentyűzet egyébként mire is képes. A kinézete, illetve a gombok, az, hogy hogyan működik, valami brutális. Nekem nagyon tetszik, a Keychrontól megszokott nagyon jó minőségű kupakokat kapunk. Nekem nagyon tetszik ez a picit gumis hatás, ilyen tényleg tök jó érzetet biztosít, sokkal kényelmesebb rajta a gépelés. Ugye, amit még nem mondtam, de ez egy 75%-os full magyar kiosztású billentyűzet, amit ugye itt láthattok előttem. RGB megvilágítással rendelkezik, tényleg a gémerekre és az irodai munkára is kihegyezve, de mivel holleffektes, ugye mágneses kapcsolókkal van ellátva maga a billentyűzet, ezáltal ugye tudjátok szabályozni azt, hogy hol érzékeljen a kapcsoló, egészen 0,1-es állásig le fogjátok tudni venni, amikor már brutális gyorsasággal érzékel maga a billentyűzet. Ez e-sport játékokban vagy FPS játékokban nagyon sokat tud jelenteni, hogy egy ilyen típusú billentyűzettel játszotok. Pedig úgy néz ki, hogy simán odarakod a főnöknek az asztalára egy gyönyörű szép irodában, és ő is fogja tudni használni. Ugye az RGB megvilágítás kikapcsolható, hogyha nincs rá szükség, egy színben tud világítani, ha azt szeretnétek, és akkor igazából látszódik a különböző gomboknak az írásjelei, szóval normálisan tudjátok használni irodai környezetben is. És ugye mivel lineáris kapcsolók vannak benne holleffektel, itt már nincsen az a nagyon durva mechanikus kattogó hangja a billentyűzetnek, szóval egy irodában is tök jól fogja tudni használni a főnök, titkárnő, bárki, hogyha esetleg ilyen billentyűzeteket vesztek az irodában. Ugye holleffektes billentyűzetek révén, vagy kapcsolók révén sokkal hosszabb az élettartama is, hiszen itt már nem egy fizikális érzékelés megy végbe tulajdonképpen a switchen belül, hanem itt már ugye egy mágneses érzékelés van, ugye a holleffektet már korábban kitárgyaltuk hasonló billentyűzet esetén, úgyhogy ha arra kíváncsiak vagytok, nyugodtan nézzétek vissza, itt majd a videóban csak ilyen kis ábrát fogok számotokra bevágni, hogy mi a kettő között a különbség, a normál, illetve a holleffektes mágneses kapcsolók között. Összességében a billentyűzet egyébként valami brutálisan jól néz ki, nagyon jó az anyagfelhasználása, a különböző méretű lábak
dönthetőek, és a megfelelő döntési szögbe fogjátok tudni magatoknak beállítani. Én ezeket a típusú lábakat nagyon szeretem a különböző billentyűzeteknél. Nagyon jó, hogy igazából olyan beállítási szögbe fogod tudni használni a billentyűzetet, ami számodra kényelmes, hiszen nem vagyunk egyformák, magasabbak, alacsonyabbak vagyunk, ezáltal másképp ülünk a gép előtt, és megfelelő szög a szükséges ahhoz, hogy a helyes testtartásunk meglegyen, a billentyűzetet kényelmesen lássuk, úgyhogy igazából ez egy tényleg nagyon jó kivitelű billentyűzet. Amire még ki akartam számotokra térni, ahogy itt a videóban már említettem, hogy miért is kapunk ehhez a billentyűzethez, vagy unblock egyébként a Keychronhoz nagyon sokféle típusú kupakot, jelen esetben ugye megkapjuk hozzá a Mac-es felszerelést is, mert maga a billentyűzet használható Android, Windows vagy pedig Mac kivitelben, ezt az oldalán található kis kapcsolóval fogjátok tudni állítani. Az első kapcsoló az ugye a Windows per Android, ebben a módban ugye ebben a két eszközzel fogjátok tudni használni, de ahogy átkapcsoljátok Macre, onnantól kezdve ugye az Option, a Control és a Command gombok másképp fognak működni, mint ugye a Windowsnál az Alt vagy bármi ilyesmi gomb, úgyhogy érdemes azért odafigyelni, hogy mivel használjátok. A billentyűzetnél, ahogy itt a videóban már említettem, itt a technik vagy a kicsomagoló résznél, ugye nagyon sok eszközt kapunk hozzá, pluszban ugye kapunk egy kábelt, kapunk ugye egy 2,4 GHz-es vevőt, és amiről még ugye nem esett szó, az az, hogy Bluetooth-szal is rendelkezik maga a billentyűzet. Miért is jó ez számunkra? Mert nagyon sokféle eszközhöz fogjuk tudni egyszerre hozzácsatlakoztatni, és ezek között nagyon könnyen fogunk tudni váltogatni. Ugye az alapeset, amikor úgy használjátok a billentyűzetet, vagy nem is biztos, hogy az alapeset, de nagyon sokan inkább ugye vezetékkel használjátok a billentyűzeteket, és ugye akkor nevezzük alapesetben ugye a vezetékes módot, ebben az esetben ugye az USB-C-t kötitek magába a billentyűzetbe, az USB-A részét pedig kötitek a számítógépbe, így akkor kábelen már egy csatlakozás meg is van. A következő a 2,4 GHz-es vevő, ezt ugye nyilván egy adott számítógépbe, laptopba bedugjátok, onnantól kezdve ugye ezen kommunikál, mint a normál vezeték nélküli billentyűzetek esetén is van egy ilyen kis vevő, azt kell ugye bedugni. Ez fontos, hogy vigyázzatok rá, mert ha elveszik, akkor ezt a módot ki is lőttétek. A harmadik lehetőség pedig ugye a Bluetooth-os kapcsolódási lehetőség. Itt ugye már beszéltünk rögtön 2 darab kapcsolódásról, de Bluetooth-on még 3 darab eszközhöz hozzá fogjátok tudni kapcsolni magát a billentyűzetet, és itt ugye a szám sorokon ugye rögtön tudjátok is váltogatni, hogy éppen melyik eszközt akarjátok vezérelni, vagy melyik eszközön akartok billentyűzet bevitelt alkalmazni. Ugye 1-től 3-ig a Bluetooth-os, és a negyediken pedig ugye a 2,4 GHz-es vevős gépet fogjátok tudni kiválasztani, és így tulajdonképpen egyszerre több eszközt is fogtok tudni vele vezérelni. Ez azért jó, mert például van bent az irodában egy laptopod, itthon egy PC-d, amiben mondjuk van Bluetooth vevő, vagy ide dugtad be itthon ugye a 2,4 GHz-es vevő, vagy pedig ugye a tabletedhez, telefonodhoz hozzácsatlakoztatod Bluetooth-on keresztül, és akkor azokat is fogod tudni vezérelni, és ezek között egyszerűen fogsz tudni lépkedni. Ugye 1, 2, 3 Bluetooth eszköz, a negyedik pedig a 2,4 GHz-es vevő, és akkor ugye az 5. kapcsolódás pedig ugye a kábelünk, és tényleg így nagyon sokféle eszközt le tudtok fedni egy darab billentyűzettel. Úgyhogy ez a trimód, vagy nem is tudom, hogy nevezzem, kapcsolódási mód nekem nagyon tetszik, amikor egyszerre több eszközhöz is hozzá tudod kapcsolni magát a billentyűzetet. Mielőtt rátérnénk a programnak a bemutatására, úgy gondoltam, hogy látogassunk el a keychron.com oldalra, hiszen itt van a billentyűzethez egy nagyon érdekes kis testreszabási lehetőség, mégpedig ugye a Special Editionnél van arra lehetőségünk, hogy az oldalsó fa burkolatot saját névvel ellássuk, és ebben az esetben ugye úgy fog majd kinézni nekünk a kis oldalsó fa berakásunk. Ezt ugye itt a keychron.com oldalon meg tudjátok tenni. Hát azért van egy borsos ára, mert $26 ez a kis plusz fa burkolat, de ezzel is egyedivé fogjátok tudni varázsolni a billentyűzeteteket. Úgyhogy ha már egy ilyen bilkóra költötök, akkor szerintem érdemes ezt is megtenni. Szerintem sokat hozzá tud dobni a billentyűzet kinézetéhez. Amit még itt meg akartam mutatni a gyártói weboldalon, az ugye a különböző kapcsolóknak, illetve itt a Hall effektes kapcsolónak a bemutatása. Ugye a Gateron Switch az ugye így néz ki, ezt itt láthatjátok, és a Hall effektet pedig ugye itt láthatjátok, hogy ez hogyan is, miként is működik. Úgyhogy tényleg nagyon király, ahogy a videóban már említettem, főként ugye FPS játékoknál fogjátok tudni ezt szerintem kihasználni, úgyhogy érdemes azért körbenézni. Ahogy itt tekertek le a gyártói weboldalon, elérkezünk a program beállításához. Itt ugye, ha ide kattintatok, akkor egy külön
böngésző fülben fog megjelenni a billentyűzet. Itt első körben ugye párosítanotok kell a billentyűzetet a gépetekhez. Az fontos, hogy a program 2,4 GHz-es, illetve Bluetooth-os kapcsolattal nem fogja fölismerni a bilkót, úgyhogy mindenféleképpen kábellel kössétek oda. Ha ez megtörtént, akkor ugye automatikusan be fog benneteket dobni erre a felületre, ahol már testre tudjátok szabni magatoknak a billentyűzetet. Különböző beállítási lehetőségek vannak, itt ugye tudjátok állítani a rapid trigger, illetve érzékelési pontot. Ahhoz, hogy ezt egyszerre tudjátok állítani, ne kelljen külön-külön vezérelni, vagy külön-külön beállítani a gombokat, tudtok egy olyat, hogy gyors kijelölés, és akkor mindegyiket át tudjátok állítani, hogyha ezt szeretnétek. Ugyanígy a rapid triggernél. Ugye az egy gombos parancsit ugye tudjátok már makrózni, nagyon sokféle beállítási lehetőség van, valami kegyetlen, amit ezen a felületen, illetve magában a billentyűzeten lehet állítani. Úgyhogy itt igazából nyugodtan nézzetek körbe. A billentyűzet háttérképe, ez ugye, ahogy itt kinéz, mindent föl tudtok magatoknak pakolni, hogyha ugye testre akarjátok szabni. Média gombokat, különleges kulcsok, hogyha esetleg valamit vissza akartok, ha vágással foglalkoztok, szóval tényleg nagyon sokféle lehetőséget be lehet rakni ebben a programban magába a billentyűzetre. Úgyhogy ezt majd mindenkit nézegesse külön-külön magának. Aztán van nekünk egy háttérvilágításunk, itt ugye a különböző megvilágítási módok között fogunk tudni választani. Jelen pillanatban ugye az egyszínűt is tudjátok választani, a légzés. Azt kell, hogy mondjam, hogy a billentyűzetnek egyébként nagyon jó a háttérvilágítása, nem szúrja szét a szemedet, mert nem annyira világos, úgyhogy igazából szerintem nagyon jól kinéző a háttérvilágítása. Amit egyébként én sajnálok belőle, hogy itt a programban nem mutatja, hogy hogyan néz ki a különböző beállított háttérvilágítás, pedig ezt is mutathatná, hogy a billentyűzeten hogyan is néz majd ki, hogy ne kell mindig lepillantanotok a billentyűzetre, hogy a háttérvilágítás éppen mit mutat számunkra, úgyhogy ez szerintem tök jó volna. Van nekünk ugye itt egy makrózási lehetőség, én nem nagyon szoktam makrózni a billentyűzetet, meg egeret sem, de aki esetleg szokta, az nyugodtan írja meg nekünk, vagy küldjön egy ilyen beállított makró beállítást, megnézném, hogy ki mire, hogyan használja ezt a részt. Ugye van egyszer egy firmware frissítésünk, ezt majd itt nyugodtan nyomhatjátok, hogy ez végig tudjon menni. Van egy kulcstesztünk, hogy minden gomb megfelelően működik-e, aztán egy hibajelentés magában a programban, úgyhogy a firmware frissítést el fogom majd itt indítani. Ennyi lett volna a program bemutatása, nézzük tovább a videót. A végére igazából nem maradt más, csak egy ilyen kis összefoglalás. Mindig meg tud lepni a Keychron. Tényleg nagyon brutális billentyűzeteket gyártanak, nagyon minőségi kivitelben. Ugye ahogy nekem korábban ugye a Q6 volt, amit nagyon sokáig használtam, azt ugye saját magunknak építettük össze. Most itt van ez a K2 HE speciál kivitel, ez is valami brutálisan szép, tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy egy szép irodának ez egy égköve lehet, tényleg testre tudjátok magatoknak szabni, hogy ezt itt a videóban láthattátok. A Special Editionnek van arra lehetőség, hogy az oldalsó faberakást ugye saját magatoknak névvel ellátva le tudjátok gravíroztatni, és akkor azt felszerelitek magára a billentyűzetre. Úgyhogy tényleg nekem nagyon tetszik, nagyon jó a kivitele, nagyon jó a gomboknak a minősége. Tetszik, hogy halad a korral a Keychron, és ők is már Hall-effektes kapcsolókat használnak. Nagyon brutális a billentyűzetnek a felépítése, ezt ugye láthatnátok a különböző rétegrendeket, hogy a billentyűzet miből áll már, nem csak tényleg egy ilyen switchek, plate, aztán csá, mindenki használja úgy, ahogy akarja, hanem tényleg nagyon jól átgondolt, nagyon jól összeszerelt, minőségi anyagok felhasználásával készülő billentyűzetet kapunk. Ugye ahogy említettem, ugye ez egy hibrid kivitel, ugye van benne nekünk alumínium ötvözet, van rajta fa, van rajta műanyag, de a műanyag is annyira kemény, ugye ez az alsó rész, amit itt az akkumulátor tartalmazza, hogy valami brutális, nagyon masszív maga a billentyűzet, és tényleg nekem ez a 75%-os kivitel nagyon tetszik, ugye a gombokat a programjában saját magatoknak testre tudjátok szabni, hogy melyikkel mit szeretnétek csinálni. Hozzám ugye magyar nyelvű billentyűzet érkezett, de természetesen választhatjátok más típusú kupakokkal is, és azokkal is fogjátok tudni majd használni. Nekem nagyon tetszik az RGB megvilágítása, hogy nem ilyen tolakodó, hanem ilyen visszafogott, szolid, ízléses megvilágítást kapott maga a billentyűzet, ezáltal nem veri szét a szemedet mondjuk játék közben vagy munka közben, hogyha mondjuk este dolgozol vagy játszol. Úgyhogy nekem nagyon tetszik ez a típusú RGB megvilágítás, amiben egyébként nagyon sokféle módozat közül tudtok választani, hogy hogyan világítson jobbról, balra, föntről, lentre,
mindenféle módot be tudtok rajta állítani, és a programban pedig tényleg szét lehet konfigurálni az egészet. A firmware frissítést azt nem vettem fel számotokra, ez egy picit bonyolultabb folyamat lehet, de hogyha követitek a leírást, amit egyébként az oldalon megtaláltok hozzá, akkor szépen fogjátok tudni megcsinálni a firmware frissítést, és hogyha már úgy végigmentek rajta, akkor annyira már nem is bonyolult, úgyhogy azt részletesen, figyelmesen olvassátok el. Egyébként van hozzá a Keychron oldalán, illetve amikor itt elkezditek a firmware frissíteni, van hozzá egy videó is, azt is meg tudjátok nézni, megmutatja, hogy hol tudtok kattintani a programban, mit kell csinálni, és szépen végigvisz ezen az egész folyamaton a program, és akkor a legfrissebb firmware is felkerült magára a billentyűzetre. Úgyhogy összességében azt kell, hogy mondjam, hogy a billentyűzet ebben a 60 és 70 ezer forint környéki árkategóriában kapható. Lehet, hogy sokatoknak ez drága, meg nem biztos, hogy költenétek billentyűzetre ennyit, de van egyébként más márkánál, ami nem ilyen prémium és nem ilyen minőségű billentyűzet 100 000 forintért járt már ilyen a csatornán. A Keychron 60 és 70 ezer forint között árulja a K2HE-t ebben a kivitelben, és tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy nekem nagyon tetszik, és marha jó a kinézet, úgyhogy érdemes ezen is elgondolkodni, mert ez nem csak egy gamer billentyűzet, hanem tényleg ezt mindenre fogjátok tudni használni. Nagyon sokféle csatlakoztatási lehetőség van, ahogy azt láthattátok, és nagyon sokféle testre szabási lehetőség, a különböző dönthető lábak, ugye tényleg saját magatoknak kényelmesen testre tudjátok szabni, hogyan akartok rajta írni, játszani. Úgyhogy én tényleg mindenkinek csak azt tudom javasolni, hogy nézzétek meg ezt a típusú billentyűzetet is, hogyha esetleg már billentyűzet vásárlás előtt álltok, akkor ezt a K2HE-t is vegyétek figyelembe. Természetesen a videó leírásában majd lesz hozzá link, ahonnan meg tudjátok vásárolni nálam lévő kivitelt is. Hogyha esetleg még pluszban testre akarjátok szabni, vagy gyártó oldaláról meg tudjátok rendelni a Faber-rakást saját névvel ellátva, úgyhogy arra is van természetesen lehetőség, de megsugom, ha esetleg nem onnan, akkor azért ez legyártható itthon is. Úgyhogy ha egy jó asztalosotok van, ezt a formát, egy normál billentyűzetet megrendeltek, és az asztalos szerintem ezt le tudja gyártani, rá tudja nektek gravírozni, amit szeretnétek, de ha nem akarjátok ezt, akkor a Keychron oldaláról meg tudjátok rendelni. Én nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videómat is, remélem, hogy tetszett, és találkozunk a következőben. Sziasztok!